A rendezvény a Nagy Zsuzsi rendezésében Színvit, Tündér Szép Ilona és Árgyélus Királyfi című mesedarab előadásával vette kezdetét, melynek premierje márciusra volt tervezve, de a járványhelyzet közbeszólt és a halasztás eredményeképpen most valósult meg a bemutató. Ezt követően a Szülőföld kiadó gondozásában megjelent Álomkergetők a Soltis Lajos Színház 40 éve képekben című könyv bemutatójára került sor, mely multidézésre, visszatekintésre hívja az olvasót. A színház eddigi tevékenységének komplexitását feltáró dokumentáció kronológiai sorrendben vonultat fel emlékezetes pillanatokat a soltisosok gazdag előadás repertoáriából. A köszöntők elhangzása előtt saját, versbe ágyazott meglepetés produkcióval rukkolt elő Temesi Zsolt, majd elsőként Majtényi László, a Vas megyei közgyűlés elnöke mondta el köszöntő gondolatait, hangsúlyozva, hogy a könyv címében megjelenő Álomkergetők a Soltis Színház azon emberei, akik nem csak kergették, hanem eredményesen meg is valósították az álmukat az elmúlt 4 évtizedben. Fehér László polgármester felidézte a színház csaknem 20 évvel ezelőtti celldömökre kerülését és otthonra találását, aktív bekapcsolódását a helyi kulturális vérkeringésbe. Söptei Józsefné alpolgármester is szólt az idén jubiláló színházhoz, kiemelve, hogy a most bemutatott Álomkergetők című könyv a megvalósult álmokat, a megörökített sikereket tükrözi, előadások százainak hangulatát visszaadva. Nagy Gábor igazgató köszönetét fejezte ki mindazoknak, akik részt vettek a kötet létrejöttében, és előrevetítette, hogy a képes könyv után készül majd egy szöveges változat is, mely szintén a színház elmúlt 40 évét hivatott megörökíteni. Benkő Sándor fotóriporter, akinek munkáját dicséri a kötet, a szerkesztéssel kapcsolatos élményeit osztotta meg a közönséggel, és örömét fejezte ki, hogy a művészet területén maradandót alkotó színház életének és tevékenységének végigkísérésében és dokumentálásában részt vehetett fotós pályafutása során. Az előadás és könyvbemutató után került sor a színház 2019-2020-as évadát lezáró rendezvényre.